Ez. Na, azt mondja, hogy egy másodpercre visszamegyünk a Yokohama 99. Csőcsilla, hello! Na. Akkor. Punkról már nem tudjuk használni. Na, mielőtt megyünk a courthouse-ba. Jaj! Ó, ez a sétáló, itt nem megy a deszka. Ilyen hülyeség, hogy a sétálón nem lehet deszkázni. Ennyi, ennyi. Hello, fiúk! Ilyet még nem pofoztam. Bolyá, ezek. Csicsi babúja. De az daginzó. Igen. Az It Takes Two-t majd folytatjuk Esztivel. Talán holnap mehet az. Most csak úgy le akartam rúgni. Really, guys? De megnézem, hogy itt az aluljáróban van a mókus, de nincs. És ebben az aluljáróban van. Ebben sincs. Mennyire ide áll lett volna egy mókus? Remélem Bencének jók lesznek a hangok. Elküldtem neki már. Zöld a lámpa, piros az autó. Csuda vigye, nincs eléggé este. A Forbidden Taste-hez. Viszont ehhez van érkezésünk. Annyival jobb, hogy az új deszka van meg.
Ennyi. Kombino, bambino. Mekkora esély volt rá, hogy észrevesznek. Nén már a fiúknál mi van? Elővitte a svájci bicskáját. Nagy. Na. Állítok, nem vagyok kígyó, rájöttem mit. Egy katona repül. Két katona repül. Na jó. Most fejezed be? Te, könyörögjél! Pisztolya van? Mindjárt megnézzük a hajón van-e mókus, csak előbb pofára bújt kettőcskét. Ó, bazd meg, miért nem szóltok, hogy nincs HP-m, getsz? Most veszem észre. Nincs HP. Remélem nem a Yokohamához törött vissza. Kölyörgöm, ne. Akkor ide taxizunk. Mert én végig nem deszkázom még egyszer ezt a kurva várost. Kis testmozgás. Ó, fasz, úgy csinál semmit. Egy csomó utcát, de azok kellene menni a deszkázás, ha... De, idehozott a Yokohamához. Költöd a pénzt. 500 000 jelen van, hagyjál már, persze, hogy költöm. Nem kell semmire kávé. Szaki 1000 jen, a másra nincs szükségem, csak a piára. Ezen a korláton nem lehet állni, ez egy baszó korlát. Megyek a fülkém, az tényleg leszek Superman. Szia Petra! Éppen arra gondoltam, hogy mondom, hogy egyszer be kéne írnom a nevedet a streambe elejére, és akkor kielcsetek egyszer ideérsz a legelejére. Tök vicces lenne. Giora. Na, megyünk oda, valami baj van. Mellékküldi gondok. Remélem most már lesz bunyó is, mert a deszkázásban már lealáztam őket több ezer ponttal. Asshole. Let's do this. You got it. Hey. Yeah. Ugye most ők nyomják le az elejét. 3000. 3000? Én állom a legjobb deszka, hülye gyerek. Mit akarsz? Here we go.
Perfect! Az egy coint hagytam ki, komoly. Na, annyit verjek még rá, hogy gyerek. Elengedni a deszkát. Hát azok is vannak, csak most itt nem az volt ezen a pályán. Két új misszió lett a skateparkban. Na, le lettetek nyomva, hess innen. Chikishima, you got it. Egy választ megadott, a többit már nem mondja meg, fasza. Már két kérdés, büdös. Hey. No? Megnőtt az AP link, yes. Szia Tóth Csaba, csöcső. Link to Ichinjo Hounds. Ugye a motoros banda, meg ez a deszkás banda és a professzornak dolgozik, hogy nem tudjuk pontosan, hogy miről van szó, de megpróbáljuk összerakni. Ez a mellékküldi a legnagyobb ebben a message-ünk jött, Amasawától. Igen, most Amasawa tud valamit a professzorról, úgyhogy még a suliba visszamegyünk. Látok, exchange pointsból nézzük meg, hogy lett-e valami új. Látjátok, mert ezek a deszkákat lehetne megvenni, de minek mikor megvettem a legdurvábbat 100 000-ért. Tehát így... Defense gear, meg ilyenek. Nálunk is havazott csillag, brutálisan havazott. Orbitál. Látjátok, combo park. Itt 5000-et kell clearelni, itt meg 7000-et. Jó. Ezeket nézzük meg. Látjátok már, mert igen, Tóth Csaba látjuk az új részt, és már fordításról ott van. Let's tear it up. Hell yeah. Ennyi, még a 7000-es is megcsinált. Itt is nyomta. Nem is kicsit. Azért csináljuk, hogy az epillünk is felmenjen 5-ösre. Mert a Guts az meg a boxtól megy a leginkább, úgyhogy meg a motorozástól. De az a motoros küldik nekem nagyon nem jöttek be. Pedig az sem olyan hosszú elvileg. Kevésbé vágyom a részekre, mert itt is... Csak itt a részből mi a következő? De itt már meg... Nem, Skaterpel, ezt hál' Istennek a részbetölöket kinyomtuk maximumra. Úgyhogy ez az utolsó parkos cucc ez. Mert ugye ezt nem volt több, ez az utolsó, ami megnyílt. Úgyhogy hajrá!
köszönöm szépen a lájkokat, meg újra 8520 vagyunk, istenek vagytok, hogy jön a Metal család minél előbb. Jaj, nem tudunk átöltözni ezekhez. Sokkal több az akadály. Na, nekem kell csinálni. Nem volt elég a lendület. Ilyet mi nem hibáztam. És oda lett a kombóm, fasza. Ez most lehet, hogy elrontottuk. Elég buzin van összerakva a pálya egyéb iránt. Nyugalom meg lesz. Ennyi. Igen, politikára nem hiányzunk. Na, elvileg ez volt az utolsó, és van már megint 74 ezrünk. Megvehetnénk az összes deszkát, csak hogy minek, azt nem tudom. Hát egy gyűjtő vagy, nem? Nincs értelme, mondom, a legjobb van nálam. Elvileg nincs több. Van skatepark, igen, ki van pipálva az összes. Úgyhogy kész deszkában vagyunk a verők, a császárok, a mindenek. Ó, nézd meg! Az egy biciklista elé, de paraszt! Mi volt ez a... Na. Szervusz, Bence. Én megkérdeztem, hogy megkaptad a fájlokat. Na jó. Csövetlenítettem a csövest. Ezek tudod, kinek lesz jó ez a cső? Főnítnek. Na gyere! Valami gázzal, majd ránézek a stream után, jó? Na jó. Betelt veled kicsit a faszom. 3-ba tört a kart, te büdös gyakér. Na, gyors suli.
Még ma azt hittem örömhíredbe fog szólni, hogy megvan minden. Ezen ledöbbentem most, Bence. Ez majdnem olyan, mint a Jolán. Mármint hogy érted, Csaba? Ez ki volt? Parkba. Oda cseszeted, most jöttem el, mekkora büdös paraszt vagy. Na jó, majd megnézzük, mi van a parkban. Ó, Istenem. Senki nem tud időzíteni, hogy kell hívni. Milyen futóvic? Mármint ez, amit én csinálok, a futás, vagy nem értem. Hú, Bence, tudsz fogalmazni, ez biztos, mert most nagyon megzavartál ezzel. Ezt majd fejtsd ki. Én vagyok lemaradva, Csilla? Segítség. Mivel? Ja, Jolán Csobacó, igen, az Atom, az Alpha Team on Machines, emlékszem a sorozatra. Nagyon jó volt. Az volt a Jolán Csobacó? Emlékszem, Csaba. Én nagyon szerettem. Abba volt Pain, a gonosztevő. Igen. Még nem mondtad, de... Na, miért hittál? Well... Huh? Jaj, női bárba kell mennünk. Yes. Hostess klubba kell menjünk. I see. Well... Yes. Does that mean... I see. Yes. De a professzor, már nagyon kíváncsi vagyok, hogy ki lehet. Girls Bite, Emily, Ash, Muchizukit kell keresnünk. No. Biztos. So to sum it up... Please and thank you. Huh? Amasawa. Na. Megbeszéltük Amasawával, megyünk csajozni. Na végén. Hat Girls Bite, az a neve, hogy a harapós lányok. Ahhoz kéne felöltözzek, amit csinálni ruhába, de nem lehet ebben a játékban csak úgy átöltözni, csak a küldetés kéri. Így ez mekkora egy alap dolog egy játékban manapság, hogy csak öltözzünk be. A Pókemberben is hányszor vettem át a ruhákat. Nem tudom el, de melyik szútba legyek. Kösz Csabatót, kösz a lájkot, kösz az itt létet. Legjobbakat és jó pihit. Aztán megyünk a story módra rá, mert csak ezt most már csináljuk meg, ha már adott nekünk egy mellékkörit. De hol ez a Girls Bite? Ez a bár nem rémlik nekem, szerintem most nyílt fel konkrétan a mappon biztos. Emiatt a... Na nézzük. Azt mondja, gyanús vagy te nekem? Ó, basszeg, jó bassza, hát taxizunk. Hát elmondod? Someone's walking my dreamboat. Ott van a taxika már. Most ki az ajtót.
Taxisokat nem kell, azok egész nap a kocsiban ülnek, kesztyűben, sapkában. Nem úgy átverni, hanem téged, ők. Nem vertek át? A taxisok? Ja. Itt? Vagy az életben? Itt a játékban. Mindig 500 jent kér. Úgy látom, itt a Love Impression és minden egyebek vannak. Girls Bite. És ilyen csajok vannak benne, mindig a plakáton? Vagy én? Tehát így ebben az utcában amúgy már voltam. De szerintem ide nem lehetett felmenni. Persze fizessünk 2000-et, hülye tele vagyok, mint a Daily busz. Head to Girls Bite. Lássuk, hogy állnak itt a harapós jányok. Na, azt tudtam, hogy egy aktakukac munkaidőben itt lesz. Female employee, welcome! Aha! Okay. It's me. Huh? Huh. Yeah. I see. Hold on. Igen, vannak benne japán szinkron mondatok. Igen. Drinkeket kell nyílni. At Girls Bar, it's not proper equipped to order drinks for both yourself and the bartender. If you really want hit things, try ordering the bartender's favorite drink. Azt honnan tudja, hogy mi a favoritja? Azt mi a kedvenced? What have we got here? Hero Dreamberry. What should I get? Pink color. És ez nem jár semmi extra, minden más extrákat ad. Dreamy Berry, Prim Flower. What Legyen. have we got here? Mindig ugyanannyiba kerül. Wanna try this? Cheers. Kicsit ugrott. So, about the other day. Igen, van Sugoi Desune, meg ilyenek. Válaszd meg a szavaidat óvatosan. After you toast with the bartender, you can to enjoy cocktail talk. Please put the plate over and improve your friendship. It's hard drunk when I'm think. Yagami's drunk brain will distract him strange words, inappropriate phrases. Ignore these bad thoughts, consulting sensible sentence. Bazd meg! Mi az? Game flow, cocktail talk, micsoda? Úristen, és nekem kell kiválasztani. Bazd meg, előbb kell választanom, miatt kifogyok a szó időből. De jó. Select keyword, select keyword, select keyword. Bazd meg. Bak! Ennél gyorsabban kell. Bazd meg, hát apát fasza.
Bazd meg! Hát, és ennyi ott hogy a faszomból? Yagami-san. De bazd meg, hát hogy? Ó, jó van, elmész a faszomba, hát... Ó, geci. I see. If I have this right. Yagami-san. What? Yeah. Na jó, tehát ebbe a Girls Barba kell, úgy látom, lépésről lépésre végighaladjak, hogy eljussak a csajhoz. Úristen, na jó, vagyunk a tárgyalóterembe. Ez nagyon... De ez a négy, ráadásul ugye hülye izé. A Prince of Persia Sands of Time. Oh. I see. If I have this right. Átugorjuk ezeket, mert... By the way, does that mean... Please. És vele is kell beszélni. Na jó, ezt az investigációt folytatjuk később, mert legalább tudjuk, hogy ide kell jönni, de baromi sokat kell még csesződni, úgyhogy folytatjuk a sztorit. Ez most nekem ez, hogy össze kell... Na, akkor Tokyo District Courthouse. Lóra. Ugye most megint megyünk Eharához. So what you're saying is, Yui Mamiya was not a victim of sexual battery, but rather she conspired with Akihiro Ehara to fake a murder alibi. Így van. We've already closed the book on that ordeal, yet now the defense wants to write a sequel? Igen, ő is egy prosecutor. To establish the defendant's motive in the harassment, we need to bring the Mikoshiba murder to light. The groping itself was staged. It was all part of their script, right down to the guilty verdict. It sounds like the defendant has some strong hostility for the court. Ihara got the court to accept his murder alibi by twisting the legal process to his own ends. It was easy to miss, because at the time, Mikoshiba's body hadn't been found yet. But we have to admit that we all got duped. You're not even a lawyer. You're a detective. Yagami-sensei still has a license to practice. Forget what I said if it offended you, prosecutor. My superiors always told me that in his youth, your Genda-sensei was a difficult man. He'd insist his clients were innocent, persisting even in the face of conviction. He was hostile to the prosecution, and was known to fraternize with Kamurocho Yakuza. But it was his sheer disrespect that made my boss hate him. Damn. You sure know an awful lot about Genda-sensei. Because I honestly can't say I like him. He treated me like a child when I was starting out. I'll tell you this. There's no higher praise for the defense than being called difficult by the prosecution. Now, if we can get back on track, Igen, most a can we veszekedéshez. confirm the defendant himself has agreed to the appeal. Yes. But if Ehara really committed the murder, why would he agree to his alibi being scrutinized? Ihara's objective isn't to get away with murder. Then what is he after? Making a mockery of the legal system. Igen.
Then it'd be best not to pay him any attention. And you'd be right. If your priority is saving face in front of the court rather than preserving fairness in the law. You've got a real attitude. Persze, hogy van, ott tudom. És valaki Sorry, bejelentett. I'm a bit late. Ez meg ki. Ez biztos, hogy főügyész lesz. Gyanús, ha nem ő. És milyen lassan jött be. Szinte gyökkettővel. Te meg ki. So, with this appeal, the defense wants to assert the defendant's innocence by establishing his guilt in a murder. Wait, before we go on, who is this? He's from the Metropolitan Police. Considering Ehara was on the force, he has a vested interest. Ó, ez a... He's not here to participate, don't worry. Ez a... nemzetbiztonságnak a fejese. Ezt fenyegeti, ez akarja a nőt csarba tölni. The police can't afford to be Sauriszára gondolsz? embarrassed any further. We need to send the right message to the public. Can we have your name, please? The name is Bando. Ő Bando. Title? Think of me as a kind of police coordinator. But don't let me interrupt the proceedings. Forget I'm here. Please. Persze, csak ki akarsz minket hallgatni. Tokyo, igen, a Public Security koordinátor, tehát ő az egyik fejes. Hidemi Bando. Ő volt ott a csajjal a kórházban múltkor. So much for this meeting being off the record. Allow me to restate the prosecution's opinion to the judge. We cannot allow the murder footage to be used as new evidence in Akihiro Ehara's appeal. It's nothing but an online hoax of unknown origin. Can't just casually introduce that into court. Indeed. Furthermore, if Ehara bears such hostility towards the court, the footage might end up being a trap. Trap? Yes. What if the next viral video proves the original footage was doctored? What if the proceedings have already begun by then? Do we drop the appeal and call it a day? We cannot allow a man like Ehara to swing the court around by its nose at his whims. Most is azt csinálja. Ez a gyerek, ez nagyobb hülye, mint amennyire látszik, hogy elmondhatjuk, hogy Ehara az óránál fogva vezesse a tárgyalást. Meg az ügyészséget. Hát, úgy átbaszott titeket, mint annak-e. Oké, Petra. Bye. Ehara's conviction should be upheld and enforced. Would the defense care to comment? Did you think any of this through before filing this appeal? Yes. We aim to prove the defendant's innocence, no matter what your objections may be. And what about you? Mi a mi feladatunk, hogy Ehara be kell vallja Mikoshiba a gyilkosságát, hogy soha nem követte el a szexuális zaklatást. Nem, Mikoshiba. Ehara has to atone for Mikoshiba's murder. I can't look the other way while a killer evades his sentence. Come now. Is that what... Yagami-san. What? We're only... Oh, What right. is this nonsense? Jó, akkor... We will prove... You mean the... Is there any... Or are you True. The prosecution... What? The murder... Oh, What is right. this nonsense? Ja, Istenem, hogy akkor rossz Ehara's volt az... guilty verdict was wrong. We don't think there was enough evidence at the first trial to result in that verdict. There was fiber from the victim's underwear found on Ehara's hand. That was a trick. It was set up with cooperation from the victim. There is no evidence it was a trick. Are you saying Yui Mamiya and Ehara met beforehand? Is there proof of that? Was there perhaps any security footage we didn't see? No, the station erases the footage from their cameras after a few days if there's no need to keep it. Right. But if there's even a chance Ehara and Mamiya were a team, the underwear fiber proves nothing. What were the other deciding factors? Security footage? The smartphone videos we kept seeing on TV? Those don't prove the crime either, because there was a huge time gap in them. Mondja, hogy... What? We've done enough legwork to know.
kamera felvételt akarjuk neki szerintem bemutatni. Igen, hogy ott volt egy kihagyás. Did you walk around the site with your own 2 feet, prosecutor? Well, no. But I have been to Shinjuku Station plenty of times. Then you must know they have... Szóval, megnézte a helyszínt azóta? Nem, de nagyon sokat járok arra, biztos a kamerákat figyeltet közben. security cameras covering every angle. But if you went there to look carefully, you'd find there are some blind spots. That's a horror running, while Mamiya chases after him. It seems as though the whole chase is recorded, but this area in dotted lines is a blind spot no camera saw. That's the momentary gap in time where Ahara and his double switched places. The victim was running right behind Ehara. She would have noticed if they swapped places right in front of her eyes. Oh, but she knew about the swap all along. They were all in on it from the start. Can you prove that? We don't have to prove the defendant is innocent, Takano-san. What? All we have to prove is that the evidence provided by the prosecution at the trial was insufficient to determine guilt. Because that's the role of the defense counsel. Indeed it is. If the prosecution can't debunk any and all possibility that the train groping was a put-up job, then it's innocent until proven guilty. Then the defense should have brought it up the first time. Although I doubt Shirosaki-sensei actually believed in the defendant's innocence herself. The guilty verdict at the trial was orchestrated by the defendant. It was our error not to have seen it at the time, but it would be another not to correct ourselves now. Stop being so dramatic. He's just a subway bird. That is a statement I cannot abide. The law can't give the impression that a false charge is permissible, even for a subway bird. Right. I take that back. Ó, elkajabáltad magad. Misspoke. I do believe this case is worth a trial in the appeal court. Yes, ez legalább a bíró velünk If the van. court was misled by a hostile defendant, then only the court can correct it. Így van. Thank you very much. However, I too have seen Ihara-san's murder footage. I believe it would be difficult to introduce it as evidence in this trial. Therefore, I cannot allow it to be brought into the courtroom at this time. De nem mutathatjuk be a videót a tárgyaláson, mint igazoló. Mert? Mert a bíró ezt mondta. Máshogy kell bebizonyítanunk. Sorry, son. Think you got this covered? Huh? I'll poke my head in at the office later. Very well, we'll be expecting you. Bando-san, was it? From public security? I don't recall saying my department. But yeah, that's right. Ez hasbeszélő is. Rachel Kusamoto? Te hasbeszélő vagy, te Vice Minister of the szemétláda! Ministry of Health? Of course. Any particular reason she's under constant surveillance? Na mondjad el. A rather bold question, isn't it? It's just you and me here. I see you know how to cut to the chase, Yagami-sensei. Most utána. Ahara's trial can't be that important to you. So I have to figure I'm the reason you showed up. You want to know where Kawana is, don't you? Were you finally forced to get off your ass because nobody else can get eyes on him? Kuwana, otherwise known as Yu Kitakata, is wanted on suspicion of murder. If you know where he is, please do tell. Wanted for murder? Huh. Because you know, I thought it was RK acting on your orders that killed Sawa-sensei. You think you can hide that fact forever? Even the cops in the field have their suspicions. Do they? Well, the cubicle workers always resent the corner offices. Officers in the field complain about their superiors. I did the same thing back in my day. And why did you use thugs as your pawns instead of officers? Is that how Sawa-sensei got roped into this? I'm afraid I'm not following. Ő irányítja. You knew it was going to be a dirty job from the beginning. That's why you couldn't use anybody on the force. Or maybe you just weren't able to find an underling you could fully trust. That's a good one.
Public security's only tricks are surveillance and call tracing. You leave the dirty work to the thugs. That may be true, but it's enough to crush the likes of you. Aha, hogy milyen hozzánk elég. Aha, az összesedet megvertem. Where is Soma now? Hand over Kawana to me and there will be no more victims. What? Do you have a reason to protect him? I already know he's going around executing bullies. He's a disturbance to public order. But he wasn't the one who killed Sawa-sensei. I didn't come here to argue. I came to issue an ultimatum. Egy ultimátumot adott nekünk. Csak nehogy te is úgy járjál, mint az elődöd. Paraszt. Úgy miért nem lehet megverni, csak úgy. Remélem, hogy csúnyán meg lehet verni. Bár ahogy ismerem, általában ezek mindig úgy járnak, hogy olyan vagyok nagy főnök, én megszerezni a pénzt, rögtön megölnék Szomáék érte, és nem tehetne semmit, mert egy kis pöcs. Toltologató. Köcsög. És most ránk küldik őket, figyeljetek, tuti. Visszajöttünk Kamurocsóba. Kamurocsó azért rossz, mert alig lehet benne gör. Ja, nem, be vagyok rúgva. Hagyjál már egy bárőzet, ami erősen. Stamina Next-ből hogy állunk? Vegyünk egyet, kipagytunk. Hagyj egy ilyen sparkling immorlét, légy szíves. Legyen marha konzervet. Egy kis szakkétot. És egyet megittem, hogy elfelejte szójában, megittem azt 2 órát. Azért mondom. Meg kétszer csúnyán nézek, ütök vágok. Alanyom, galambom. Ma van a szüli. Sziasztok, fiú! Mit szerettetek volna? Idiot, sört tesztek, adok ki piára valót. Figyelj, ezzel benyomom a tigrisztet. A halálos osztós tigris 4 volt. What a waste. Úgy elkameráztad. Nem, a szebbik profilomat kaptad el. Nézzék már az útból. Es. Nézd, ezek volt a fiúk, hello. Pisztolyt eldobott. Nagyon kevésnek érzem a HP-t, ezek egy kis sütit, mama sütie. Nagyon finom. Na melyik üzött meg? Melyik bűvös parasztot először megdögölni? Vörös bort ittam az este, puff. Na. Várjál, megint rosszban vagyok. Indulok kéne vált, csak nagyon beraktam itt. Dobod el a piszkától. Na. Mindjárt visszajövök érdetek is, fiúk. Ez a büdös paraszt engem megült, úgyhogy most posikálnak, csicsika. Szerintem kisimult az láncai a fiúnak. A betonba. Árkések.
Tudjátok, az a szép, hogy most dönthetnék úgy, hogy csak besétálok ide. Eszem ágába sincs ilyen hülyeségeket csinálni. Én most megeszek egy ráment, megeszek egy sütit, megiszok egy szakét, egy kis házi készítésű nyom-nyom. Na, ami meg titeket illet. Na. Hogy mondod? Na. Nézd már, hát ezek ilyen upgrade-elt gúrok. Karazava! Menj a sarokba. Rossz film. Na. Kelj fel. Beszartál? Na. Na. Esetleg valamelyik árkés köcsög, amíg mondjuk itt áll a piros kocsi mellett. Köszönöm, asszonyom, maga egy igazi szurkoló szellem. Na, ti ketten elmondatok, mi a faszt bámultok, hm? Van probléma? Sok hatás alá kerültek a fiúk. Kiló is. Nyugodjál már meg, miért Stabberie, meg mit tudom én. Mit? Te nem érdemelsz irgalmat. Szentséges Atya Úristen, mit kapott? Agyrázkódást az biztos. Na, most, hogy az Árké és a... Ez az igazi bérgyilkos, nézd meg, milyen lazán továbbhajtott, miután elbaszott. Szóval most, hogy levertük a kis szemfüles barátainkat, most kicsit becsicsent állapotba felmegyünk az irodába. Ők meg összedik a fogaikat addig. Csőgen ezen Zej. Hívjam már fogorvost, itt négyen. Négyen elég csúnyan el lettek picsázva. Yeah. Hoshinoku. Yeah. One of the bosses, Akutsu, came back to Kamurocho yesterday. He's back? He's number 2 in the group, isn't he? Yeah. So he would probably know about Soma. Na, visszajött Akutsu. Akutsu Cicomicut megverjük. Well, I'm not sure if you're aware, Yagami-san, but RK owns some of the cabaret clubs in Kamurocho. Kabaré klubok. Akutsu manages them. If a girl makes a lot of sales, or if she becomes a rising star in the club, Akutsu apparently gives that girl a bonus. How do you know this stuff, Hoshino-kun? Our clients come from all walks of life in Kamurocho, cabaret girls included. So to sum it all up, a popular girl has a chance to meet Akutsu? Yeah, but this week nobody was getting that chance. Until yesterday. Which is how I figured out Akutsu is back in Kamurocho. He must have been in Yokohama. Oh, wow. That makes sense. But where... That's the part I don't know. RK bosses never sleep in the same place twice. Gotta keep the cops off their trail. But despite the risk, Akutsu still reaches out to popular girls. Hey, I'm not even mad. In fact, I'm up for the challenge. Oh. Awesome, Sari-san. If you can rock the cabaret gig again, you can hook Akutsu. It'd be an undercover mission to infiltrate RK. Super risky. But damn if I don't want to see Saori-san transform one more time! I can't help it! What the hell's gotten into you? Are there any bars we know for sure that RK owns? There is. You remember Queen Rouge, the place Saori-san snuck into a long time ago? RK recently took... Queen... Yep, only... Yeah, the Queen Rouge. No, just with... Oh. Hogyha hagyom azt, amit Saori csinál, akkor ugyanaz marad a ruhája, mint legutóbb. Szerintem akkor csinos volt, nem?
Azt te öltöztetted. Okay, I'll leave it to you, Sari-san. Believe me, I'm not looking for truth. All right. Nem, jó lesz az, ami legutóbb volt. Ugyanazon a felhozattal lesz. Jó volt az a ruha, azon sokat gondolkoztunk. De ha ugyanaz a felhozat, akkor ezt már látták. Jaj, most már későn szóltál. Itt volt, mondtam, hogy át kell öltözni, nem is reagáltál rá. Mert arról. Mindegy. Hogy jó lesz. Kérdezte Jagam, hogy készen állunk-e. De mielőtt készen állnánk, nézzük meg kedvenc barátunk voltjába, árul le valami? Nincs egy csomó ékszert, meg Dragonite. De ezekre már múltkor sem volt nagyobb szükségünk, itt nem nagyon fejlesztették a... Szerintem bevásároltunk kellő mennyiségű kajából, vannak Stamina Next dögivel, úgyhogy... Nem maradt más. Ez megint egy olyan kérdés, hogy most csinálhatnánk mellékküldit, de nem akarok mellékküldizni, haladjunk ezt sztorival, mert folyton nem mellékküldi az időt. Megint megfogy a levegő? Oda néz. Hát ez a ruha volt a legjobb, nem mondd majd nem. Na. Oh, wow. Most lehetett volna That is nice. Jötték a haja, jó van? Pofa be. You can thank Mari-san. Mert te csináltad. Ó, de szép. I'm really impressed. Fine. Tetszik a világ. Well then, Ugyanolyan shall we head over to Queen? Oh, while you were doing your makeup, I talked to the owner about you coming in. Like Hoshino-kun said, there's apparently a system in place where a girl... I understand. Basically, I just have to aim to be #1 at the bar, right? How confident are you? I can't make any guarantees, but I'll give it my all. Then I'm with you all the way, a lady. Jó, szívem, jól döntöttél. És figyelj, most mindenki utána fog nézni. Momi. Elég balfaszul megy ebben a cipőben, de... Na jó, gyerünk fiúk. Fél az útból, srácok. Szupermodell érkezik. Szuper, azt modell. Menjünk át a sikátoron ilyen Batman-esen, hogy lelőjenek minket. Épp hogy takarod a szoknya, amúgy. Mire gondolsz? Takar az. Hát ez a kamera se engedi. Ó, Csilla, sajnálom. Pedig igyekeztem haladni a sztorival, de majd folytatjuk, vagy nézd vissza a streamet nyugodtan. Engeded neki? Hogy dörzsöli a csávó a kezét, nézd meg. Mindjárt elájul. Jagami, üsd le! Dű! Ez parancs. És főgöd? Te Jagami. Stretchy Ruber, rögtön meg felvettünk egy kis Rubert is. Queen I pass by Rouge. this place sometimes, but it's been a while since I've been inside. The owner remembered you from last time. Said he wished you were there every night instead of just one. The undercover cabaret girl of his dreams returns. Oh, take this before you go. It's a wireless earpiece. If you end up going somewhere with Akatsu, we can use it to communicate. I'll be there in a flash if things go even remotely south. Got it. You bet. Csüvence. Ah! Oh! Saori-san! It's you! Yeah. Looking at you takes me back to better days. You are a cut above. A sight for sore eyes. Nice to see you again. Have you been well? I'm fine! Well, that's a lie. Last time you were here, we were a good place. But times have only gotten tougher. Now, we're just a fast and cheap dive bar. With mediocre service. Yes, I heard a bit about that. Keep this on the down low, but the former owner lost a bet in Mahjong. So we sold the bar. We're under RK's management. El kellett adni, mert elvesztettek egy mahjong. Took over. We're just like every other CD place. We don't even make a profit unless we're shuffling people in and out, which of course impacts the girls' performance. But I hear the girls with promise catch the eye of the RK members. Haha! So you already know about that.
Yes, arcade treats people well. Ha ezt kivégzem, Bence, húha, a Lost Judgement után nincsenek terveim. Van egy pár ötletem, de nincs nagyon sztoriorientált játék, amit ki akarok végezni. Or maybe Akutsu-san just wants to drink with cute girl. Where do girls usually meet up with Akutsu-san? No particular location. Just depends on his mood, I guess. Haha! But you have your eye on that bonus, I see. Well, if anyone could get it, it's you, Saori-san. I'm... Can you hear me, Saori-san? Yes. So you got it, okay. Just so you know, I think I'm gonna call for support. Support? Yeah, so in case you meet Akutsu, we'll be ready to pounce on him. But you'll be on your own until then. So, are you the new girl the manager brought in? No. You're kinda older than I thought you'd be. I'm sorry. Nice to meet you. What club were you at before this? Oh, I'm usually an office worker. But I worked here once about 2 years ago. What, so you just come back whenever you feel like it? Like some part-time gig? Really? You treat this job like it's a cakewalk and expect us not to be offended? Oh, point taken. So, I guess tonight I should sit back and watch the professionals show me how it's done? What? Are you dissing us? What? You can haze new girls, but if they give it back, you lose your cool? Excuse me? Now. You can't scowl like that when customers are here to have a good time. You little... Wow. I thought you were just another snob, but you've got barbed wire where it counts. Megu! You're gonna let a new chick talk to us this way? Old or new doesn't matter. If you've got the goods, I have no complaints. I'm going to do my best, and I'll try not to weigh you two down. Saori-san, Megu-san, Kuriko-san, we have customers! Let's get We have customers! Time. Egoista nők. Na, meglátjuk. Hello, I'm Megu. I'm sorry. Nice to meet. Oh, Saori-chan. Come, sit. Bazd meg, amit te hülye, komolyan őket hívtad! Bazd meg, ők az erősítés! Wow, you're beautiful! So, how are you? Oh, bazd meg, amit te for. But, you know, I could make any prosecutor shake in his boots just by yelling, "Objection!" That's awesome. You Egyébként tudod, meg mondtam, Bence, az Ace Attorney-re. Jeez, why is... It's the... Kanji asked Na jó, ezt ugorjuk át, mert your ez... stupid bar exam how many years ago now, and you're still bragging about your scores? Seriously? What? Saori-chan, you can... No, she's right. It's a dump. But the bar is really hard. There's so much studying. Well, no matter how long ago it was, your glories... Glories of the past? Did you have to put it... Is this bar exam thing really that big of a deal? Yeah. You know what? A Toto It's a I do lawyer. Yes. Listen up, girl. This is a heck of a lot of fun. Me too. I wish I... So you guys are Nice! Uh-oh. Yeah, Do you guys already know Saori-san? They do seem... Huh? I don't know.
But would it be so wrong if we did know? Of course not, but this does happen to be our first meeting. Silly sensei. The first time? Is it really? You're both teasing I me. mean, that's because... Something does seem fishy. Hőj, Hoshino-kun. Kicsit túl vagyunk költözve a másik két csajhoz képest. Szugjak Hoshino-kun fölébe. Jöjjek az ölébe, üljünk az ölébe, az elég eltele. Hoshino-kun? Oh, excuse me? Can we get that girl at this? Yes? Oh, wait a minute, what about us? Oh my! I guess the new girl... She sure showed us up. This is crazy. Fú, soha sikerült. De miért ezt a két nyomorult hülyét küldte ide? Yagami, az olyan felborult minden. Bocsánatot kértek, hogy bunkók voltak, mert ő lett a legjobb nő. I bet you barely got any breaks. It was one customer after another. What a night! We haven't had this good a take in a while. No, I couldn't have done it without Megu-san. Come on, it was pretty obvious who's boss. That she is. Akutsu has already Really? attacked. No kidding. I hope. Ó, Akutsu itt van. Na jó. Bunyó lesz. Az lesz a streamnek a mai csúcspontja. Kiverjük a fogait. Aztán elmondja, hol van Soma, aztán még jobban kiverjük a fogait. A csajjal bunyózol? Nem, Saori nem tud bunyózni. Majd Yagami Don't worry, intéz. Saori-san. I'm standing by. If you need me, I'll be there in a flash. Egy másodperc adott le. Could you tell me where we're headed? Oh, we're almost there, miss. We're not leaving Kamurocho, are we? No. No need to worry. No need to worry. I think he's driving to the Thug Hangout, the underground club. That's where I met Soma for the first time. I thought it had been shut down, but maybe they opened it back up. We'll be arriving soon. Oda fogják vinni a csajt, ahol legelőször voltunk, ahol megvertük őket, mint a lovat. Csak legutóbb láncfűrésze volt Somának. Saori-san, I presume? We've been expecting you. Thank you for inviting. Arcade, you're one of... If you would follow me... Certainly. Na jó. Nem akarok én bájcsevegést hallani, bunyót akarok. Tudjuk, hogy miért vagyunk itt, nem kell itt még elmondani, hogy Akutsuban nagyon vár. Úgy mekkora knuckles szendvicset fog kapni, vázd meg. És ugyanitt ül. Azt mondták, nem lesz kétszer ugyanazon a helyen, ugyanabban a bárban, ugyanott van. Helyileg is ül. Igen. Jó. Ugor, nem ér? Man, you were harder to find than I thought, Akutsu. Wow. So it was you pulling Saori-chan's strings. Hell of a sight. Some piece of shit ex-Tojo man thinks he's king of the hill now? Don't make me laugh. You're the worthless pile of shit, Hikashi. Props for having the spine to show up here without backup. And after you barely escaped with your life, Yagami. Hold that thought, because this isn't the whole party. Huh? The only guy I really want to fuck up is Soma. But I guess... I'll have to Megjött! Jó, felépült! Ez szopóág lesz, fiú! Couldn't just stay dead, huh? Nice work, Saori-san. We'll take it from here, but did you ring the gong for us? What? Nothing kicks off a fight better than a beauty ringing a gong. Megüti a gongot nekünk. Okay, well then. Gentlemen, do your worst! Get ready. Let's go! Hell yeah! Fiúk, ez nagyon csúnyán fog, de én nem hiszem, hogy ezek megint verekedni akarnak velünk azután, hogy úgy elpicsáztuk őket, mint annak a rendje. Defeat Akutsu. Gyere! Gyere, tigris ruhás! Leopard. Mindegy, mibe van. Ez lesz az 1v1. De ő nagyon kemény tökő. Ryu.
Jó, nem egyedül van. Először leaprítjuk a népét. Pörgőrugás! Ez a leghatásosabb népírtó mozdulat. De hogy hagyjuk abba, most jövünk csak bele. Hogy fölpattant! Te ott maradsz a földön, Imanó! Neked nem osztottam. Azt is felküldtük. Kucu! Fejest a betonba, úgy, szépen maradjál a helyeden. Csicskalángos, izon. Sztoriorientált, mondj egyet, Bence. Ugye milyen élvezet nézni? De hát... Hoppá. Büdös paraszt volt. Na, imádom Kaito belépőjét. Segre pacsisztatja őket. Na jó. Az a baj, a kíngyóval az a baj, hogy nagyon jó védekező alapú támadás. De nem... Ó, azt a büdös! Látok? Rájöttem mi a hiányzónk, amitől nem vagyunk elég baszók. Ez. Egyszer.
Jobból jelenleg mindenünk aktív. Ez az. Ezt a kisasszonyért. Ó, nem már rákutszul elérte egy stázist? Abba az magban nem tudjuk tovább jutni. Ezt nem hiszem el. Nem, akkor Sasakit küldjük át ezzel a más világra. Jó, ránézek. Ó, az meg nem igaz. Atyaságos úristen, mekkorát sebzett. Ácsi, ácsi. Na most. Best move. Gerincreverető. Nyomorszájban elrúgó. És, jaj, de szép! Mondd, hogy ki végzi! És pont nem. Gyere. Ez az. Na, Mr. Tough Guy. Can't run anymore, Akutsu. Can we talk now? Where's Soma? Where's he hiding? I don't know. He moves around more than I do. Really? He really just another one of his pawns? Just gonna cover for him and obey his every word? Soma can tell when someone's lying. He's always been able to. I won't be able to get away with bullshitting him. Friend or foe, if he finds a traitor, he stomps the rat dead. He can sniff out the faintest scent of betrayal. That's why I've always told him the truth. No point trying to BS him. In this business,
Nothing beats the ability to detect liars. You serious right now? You're buying into some bullshit rumors, dumbass. You just don't fucking get it, man. He can practically see the future. He was the first to bail from the Tojo clan. Usually, you need a shit ton of money to leave a clan if you don't want to be killed. That's what it's like to be a Yakuza. Huh. Remember who you're talking to, asshole. Yeah. He somehow knew there was no future for the Tojo, so he jumped ship. No money, and not even a word to the bosses. Just up and left. There's no way he could get away with that. That's what I thought. I said the same thing to him when he was leaving. I warned him. They'll fucking erase you. The bastard just laughed. Igen, mert a szangolszínű nekem jobban tetszett. Then he had the balls to give me advice. Said I should De nagyon jó volt az angol not színű. worry about it. What did he mean by that? By that point, the Tojo clan didn't have the resources to properly deal with defectors. Soma understood that. Sure enough, he left without a word, and nobody ever tried to fuck with him. It's true. Soma was the first guy to slip out. No doubt the dude knew what was up. While the Tojo clan was limping to its grave, Soma went underground and built the arcade network all by himself. And that's how you became his errand boy. What do you expect? I can't control Soma. I'm just the public face of RK. He holds the reins. I've been cool with that ever since I joined. At least you're enough of a man to admit what you are. Akutsu, Soma's being used by public security. Did you know that? Public security? Why was Soma looking for Shinya Kawai and Kamurocho? I don't know. All I heard was somebody hired him to do that. Why is he after Kawana? How are Soma and public security linked? Give me something. Doesn't it at least ring a bell? I don't know, man. The fuck you mean ring a bell? I don't know shit. Wait. Nah. But maybe. What is it? Doc, is it possible that Soma himself is public security? Soma working in public security? What do you mean? Well, public security trains people to become spies, so they can infiltrate and collect intel. Right wing, left wing, anti-establishment citizens groups. You get the picture. Na várjunk. Lehet, hogy Soma nem is Yakuza, hanem csak beépült a Yakuzák közé, hogy informálódjon és előkészítse ezt a bűnbandát, amit ő irányít hátulról, és úgy csinálnak, és ők végzik el a piszkos munkát. They usually try to find a weak spot in the org. Someone they can turn to their side. So yeah, that's one way to do it. But sometimes a cop who's already in public security goes undercover to infiltrate something like a Yakuza organization. What you get is a Yakuza who knows everything about the police and would be super good at sniffing out liars. You're saying Soma is actually an undercover agent? You heard what this fool said. Soma figured out the Tojo clan didn't have a future, so he ditched them. You think some street punk's got that kind of foresight? Így van, nem tudhattam. Unless he had intel from the law. That would be a different beast. He'd have to know the Tojo clan and Kamurocho like the back of his hand. Including knowing that the Tojo clan would dissolve soon. Yep. And then after he gets out, what does he do next? He makes a place for all the Yakuza coming out of the Tojo clan to find each other, right? Where public security can easily monitor them. That's why RK is still coming to ex-Tojo clan Yakuza like me. In other words, RK was founded by public security to manage all the displaced Yakuza? Ó, tehát most a Yakuzák ezek szerint a rendőrségnek dolgoznak. Sure as hell sounds like their MO. No matter how many crime rings they bring down, another always pops up in its place. This way, public security doesn't have to start from scratch. They can just keep tabs on all the free agents. But it's mind-blowing that they'd install their own leader. Sure as hell sounds like collusion to me. Soma? An undercover public security agent? Shit. We gotta move! Cut the fucking chit-chat! Why? He's gotta be fucking listening in on us right now! If he's public security and heard all that...
Get your shit together, Akatsu. What does it matter? Don't you get it? There's no way he'd want anyone else to fucking know! Ó, az meg. Stop shooting! Kivégezték. Azt a kurva. Ezek nem rendőrök voltak, csak ő áruhások. Damn it. They found us. Kinyírták a picsába a csávót. Azt a kurva. The Mole, ez volt a trófánk neve. Az igen. Az igen. Gyorsan elvarta a szállat, akkor most is hallgatózott. Azt a kurva. Kivasalták a csávót, vagy 10 golyóval. Be is szart rögtön, mikor rájött, hogy beépült ügynök. Fiatal. To return justice to the courtroom, Yagami makes a series of bold moves. Igen, beszéltünk a nővel. De akkor Soma egy ügynök, és ez a főnöke. Ez utasítja hátul. Bandó. And the murderous Soma is still at large. Soma is believed to be a plant from public security. But that knowledge comes at a fatal price. Szervusz Áron, szervusz. Köszönjük a streamben. Tonurishi a Viper. Tonurishi a Vipera. Az ki? Most nagyon összetett lett. Tehát kivégezték Akutsut a public security által. So the two shooters were dressed as policemen? Yes, they're the ones who shot Akutsu. They couldn't have been real officers though, right? Yeah. I'm guessing Soma gave uniforms to 2 of his own guys. Regardless of their affiliation, they were there on Soma's orders. Kaito-san's theory is that he's actually a public security agent. Hát másfelé, mert ezt én hosszú lenne elmondani, majd nézd vissza, de igazából rájöttünk, hogy Soma valószínűleg egy ügynök, aki beépült a Yakuza közé, és mikor megtudta, hogy vége lesz, akkor összeszedte a Akutsut. Jaj, Akutsut, jaj, man. Word got out he's been Kappant. since his Tojo days. Not even being the head honcho will save him. He'd be nothing but a rat. And RK's got plenty of ex-Tojo in it who'd want his head for that. I hadn't considered that. Those fake cops tried to take us out too. They'll silence anyone who gets in the way. Hey, you think your office could post some officers at Genda's? At least for tonight. Sure, I can get that arranged. Shouldn't you guys have protection too? I appreciate the concern. But Kaito-san and Higashi are ex-Yakuza. Not exactly a good mix, you know? Yeah. Not happening. You said it. Thanks, but no thanks. Soma's probably gonna head even deeper underground after. Miért gitárflashezni? Na jó van, érezd jól magad. Meg ránézek, hogy mi történhetett a küldéssel. Jó, legkésőbb holnapra megtudod a válaszom. And even bring Kawana and Reiko Kusamoto to justice. All right, we get it. Let's walk Saori-san back to her office first, though. We'll save the rest for tomorrow. Good idea. Don't worry, Saori-san. What gives, sorry? You change up your look and the guys line up to protect you? Maybe you should put some effort into it once in a while yourself. Are you telling me this isn't effort? Lehet, valószínű. Igen, most Saorit visszakísérjük, Miss Bögyit. Várjunk, de itt kettőkkel lehet valamiért sasogni. Yagami, truth be told, he only not. Sonic. Csak ennyire. Na menjünk. Persze, hogy érünk Árontót, látható az eredmény. Most volt a mentés, mindjárt csak visszakísérjük Saorit szerintem, és lezárjuk a mai napot. De tényleg jó kivégezték a csókát, azért durva. Azért fight lesz, nem lövöldözés. Oh, hey. Heard it was a rough night. You all right? When I heard Akatsu was shot, I just froze.
All I could think was, what if something happened to Saori-san? Couldn't spare a thought for us? Well, we're glad everyone's safe. Igen, mindenki jó. Yeah, but Soma got the jump on us. He's a bigger threat than we thought. What do you mean by that? We think he's working undercover for public security. Undercover? It's a new development. I'm sure it puts a damper on Genda-sensei and Hoshino-kun's big night out. Huh? Oh. Well, I only showed up because Hoshino-kun talked me into it. You said you wanted to see what it was like in there, too. Did I really? I don't recall that. Incredible. Még nem tudjuk, mert valószínűleg holnap is lesz, de holnap valószínűleg ezt az It Takes Two-t folytatjuk. To put it lightly, looks like you guys are in for the cold shoulder for a while. Hideg vállakra nyugszatok mostanság. Jó, ezek meg hál' Istennek biztos rendőrök, tehát ezekkel nem lesz baj. Mert az a fura, hogy most értek irányítanak 2 rendőr. És őket oldalít. Yeah, and his name's Kazuki Soma. We haven't confirmed it yet, but if he really is an undercover agent, then everything starts to make sense. Public security gets to use RK as their pawns, who feed them intel from the streets. Igen, mert a jakuzák az informátoraik, mert ugye Sománál összefut, és mindent megtudnak. Ezért győztek ilyen. I'm sure the guys who killed Akatsu are RK, but they were definitely decked out in real police gear. Soma's role in public security would make getting that gear easy. If that's true, we can't trust anyone in uniform now. Should we be concerned about the police downstairs? Don't worry. They're here thanks to Mafia. All things considered, can't the police do anything about Soma? Well, according to public security, there's no one by that name on record. So that's a dead end. Igen, nem ez a neve. Valószínűleg ez egy álnév. From their files already. Soma had to have been in the Tojo clan for 10 years minimum. He and Akutsu were both in the Nikkyo consortium. Higashi knows more about that stuff than me, though. Okay, we'll ask him about it tomorrow then. Sounds good. Vissza kell menjünk az irodába. Ó, ez durva. Kivégezték elég csúnyán, és nem tehetett semmit. Gyakorlatilag az összes... Hozz fagyit, hozz. Jó stream mellé jár a fagylat. Tehát gyakorlatilag... Elég komoly az eset. Most már tisztában vagyunk azzal, hogy itt nem babra megy a játék. Ugye legutóbb az egészségügyi minisztérium volt ellenünk. Elnézést, most ugye ők a gyalogok ebben az egész játékban. De hiányoznak a régi zenéim. Lehet, hogy itt is lehet ilyen retro videójátékozni, meg kérdezted a Bence, hogy azt legyen még játszani egyébként. Igen, ezt már legyőztük. Látjátok? Ez azért durva, mert ez a Master System van itt lerakva, és játékon belül lehet játékokkal játszani. Woody Pop. Tudjátok, melyik játék szerintem? Ez. Tudod, melyik Eszti? Akkor csak mozgatnod kell. Alex Kidd is van benne, igen. És meglepődtem. Meg Fantasy Zone. Meg egy csomó játékot ki lehet belőle szedni. Lehet kettel is játszani. Ez de retro, mi? Na. Insert a card into our system.
De... Még rá lehet zoomolni. Aha, ja jó. Ott a menügomb. Meg látjátok, ki lehet rakni teljes képernyőre. Ötletes. Meg japán verziókra lehet váltani. Ennyi, hogy akkor a japánt írja ki. Ennyi. Na jó. Rest in the couch. Maximum van a HP-nk, meg a EX-ünk is. Néztem ma a Fortnite-ban, meg itt vannak érdekes skinek. Az persze fiatal. Hát... lelkében egy házsártos öreg ember néha. De így szeretjük. Hogy tök durva bele gondoltam, látjátok, még reklámok is mennek. Menjünk a Charlesba. A játékokat azt hiszem, amúgy néztem a neten, úgy lehet megnyitni, hogy a Game Zone-okban nyersz. Hé, szépítettem rajta. Elbasztak, mint egy szaros zsák krumplit. Ezért ti fizettek meg! Na, gyerünk Kitanó, vágjál! Körbe táncol. Várjatok! Ezt a fajta fegyvert nem tudom még lefegyverezni? Várjátok, abilities. Ó, nem. Ezt meg kell találnunk. Fekszik, nyugszik. Most figyeljetek. Meg se éreztem, Uzi. Maradjál már kicsit nyugton, bazd meg. Ez egyéb bicikli.
Jaj. Nem maradj nyugtalan, paraszt nézd meg. Lehet mókus látsz? Hol? Hol láttál a mókust? The beat, yes, 'cause in stars tonight. Rosszul látod? Jó, hát előfordul. Itt nincs kaja. Itt van a kanáki. Látjátok? Spóruljunk már egy kis drága kaját. Nem lehet. Na, hagyja. De ez ennyit visszatört a HP-ba. Starving. Starting to feel it. Pretty tasty, thanks. Arigato. Látok, csörög a Joy. Esküszöm. Hello. Hello? Yagamishi, this is Tsukumo. We have a problem. Bond! The Yokohama Liumang were attacked this morning. What? Attacked by who? RK. They've been boosting their numbers in Ijinsho. They're probably hunting Kawana. Fortunately, he seems to have escaped them. But he's gone completely off the grid again. How bad was it for the Liumang? Several are wounded, according to Tesso-san. Did any of them see Soma during the attack? I haven't heard for certain. All I know is that it was total chaos. Tehát megte. Kuánát, az egyetlen. I'm gonna dig into Soma's past. I feel like there's something there. Could you keep trying, Kawana? Your wish is my command. See you. Your wish is my command. Hát jó, hát meg volt csökkenve a HP, enni kör lett. Na lássuk. Oda néz. What's up, Doc? Sorry, folks. My shift's starting. One of you take over. Oh, I'll do it, Kaito. Great. Don't forget to block. Got it? I won't. Oh, man. You're a rock star to these kids. Crazy, right? You should see Higashi with them, though. Really? Higashi-san, Yagami-sensei is here for you. Who's that sensei shit, you idiot? No honorifics for assholes. In that case, that Yagami asshole is here. Yagami asshole. Talk about its emotion. Szóval sensei nem jár neki. Igen, akkor még Mancsot találkoznék veled személyesen. Na, majd talán esetleg Esztivel megyünk Londonba a nyáron, akkor meglátogatunk. He swore the Nikyo Consortium was a pretty big deal. Even if they did bite the dust with the main family. Hát akkor mutatok jobbat magam helyett a streamből váltok. Were both looking like officer candidates. Apparently, the Nikyo's role in the family was to handle off-the-record dirty work. No matter how much they raked in, the higher-ups took their cut and left a mess. Those two got hung out to dry, basically. Nevertheless, they sucked it up and hoped they'd be the ones on top someday. But, as you know, the Tojo clan got hit hard, disbanding before they ever even got their shot. They devoted years to the family, all to get nothing in return. I'd be willing to buy that for Akatsu. But if Kaito-san is right, Soma was working the Tojo clan from the inside for public security. That's how he knew sooner than anyone else that the Tojo was on the way out.
Being undercover, he could see the writing on the wall and plan accordingly. That's why he founded the criminal network RK, so he could gather up and monitor all the ex-Yakuza at once. Igen. Okay, now that you mention it, RK has been dipping into the shady side of Kamurocho. They're strong-arming anyone who acts without their blessing first. You want to do shady shit? You need an RK permit these days. Yeah. That's why the Soma's an undercover agent theory makes sense to me. If we find a concrete link between him and public security, then we'll know for sure. Higashi, who might have known Soma back then? Someone with authority, who'd know how he joined the Tojo clan. Well, let's see. Would the Nikio president work? President? Not patriarch? Same shit. His name's Irie. But whatever kind of boss he was then, now he's just another champion district drunk. I have some questions for him. Once I have the link... No. Gotcha. Ezt most már hozzá megtudjuk. Tudom, hogy már nagyon belelopoltunk, és már kicsit késő van, de 2 óra, tehát 1 óra 47 perc, még 13 percig nyomjuk a streamet. Én a szaladon foghatsz, csak mondd, hogy hova kell menjünk majd Esztivel. Meg hogy hol szálljunk meg, hogy közel legyünk. Ezt a mókust már láttam. Na. El szeretnénk menni a Wicked Musicalre, meg a Harry Potter Múzeum. Igen, Wicked Musical, meg Harry Potter Múzeum, ez a 2. Na, melyik őtök keres ide nagyon? Excuse me. Na, egy huge bomb érte? Megérte. A rácson? Milyen rácson? Ezek milyen rácson? Itt visszafele? Ahonnan indultam? Jó. Majd akkor visszamegyünk érte. Mindenhol play paszt találok, hála a jó Istennek. Wild Whiskey, ide jövök whiskyzni. Here we are. Just gets plat. Na itt van Mami. President Irie. My name is Kaito. I used to be in the Matsugane family. Matsugane? One of his boys, huh? You knew my boss? He was your classic old school Yakuza. He had duty, dignity, but he couldn't earn. Yeah, maybe he was the lucky one, dying before he became whatever I am now. Would you mind if we asked you a few questions? This is my partner, Yagami. He's a civvy, but he was like family to the boss. It's a pleasure. So, what do you want to ask? Could you tell us about Kazuki Soma? Soma, huh? Joined the family when he was just a little sprat. Here he's quite the big shot now. Let me buy you a drink. Mind if I... Itt lesz Mama szép feje. Our lieutenant scouted out Soma back in the day. He'd heard some kid was flushing his money away in one of our casinos. Turned out the kid was sweet-talking ladies into handing him their money. Yeah. Sounds like a model Yakuza candidate. You mean Kamurocho's old underground casino? Yeah, that was one of ours. Cops would keep shutting him down, and we'd keep building more. What made you ask Soma to join the family? I think so. He was pretty attached to that lieutenant I mentioned before. Soma had no problem following orders. But he had a natural authority to him, too. Makes for a damn good Yakuza. Of course, a violent streak is the other half of the equation. Say, before he joined up,
How much digging did you really do on Soma? What's that supposed to mean? You checked his background and everything, right? Well, I'm sure we did our homework. It's not like that was my responsibility. Irie-san, there's a chance Soma was working for public security the whole time. What did you say? Considering he may have been undercover from the start, does anything strike you as Akkor égkockán van, vagy éggombön van. Maybe some suspicious behavior. De könnyebb így írni egyébként, ha belegondoltok, nagy jégkocka, és mellette el tudod iszogatni. Never even crossed my mind. He took some really risky gigs. You didn't hear this from me, but he even took at least one hit job. A hit job? Some time back. There was this punk who ratted us out to the cops. And the higher-ups ordered Soma to kidnap the guy and bury him in the mountains. He handled it so well, people were kind of creeped out. Like, it wasn't his first time. At least, I remember Akutsu telling me that. I heard he got killed last night. Word travels fast. Who'd you hear it from? Oh, darkness runs deep in this city. Never assume you're the only ones in the know. Akutsu just realized last night that Soma is an undercover public security agent. That's why he was silenced. Sure, but what's it matter? At this point, I don't give a shit if Soma's undercover. The family's dead and gone now. What happened to everyone else after you shut down the consortium? Half of them went legit. Some of them went and joined the 6th chairman for his new deal. I guess the rest crawled back underground. The Greener family boys all got invited to RK. So it's none of your concern that your former family is being manipulated by public security? Those guys don't even come to see me during bone season or New Year's. They're just spoiled brats now. An arrogant group of thugs. Family my ass. All this talk's making my... I guess the young ones nowadays are pretty wrapped up in themselves. To be fair, though, I don't know anybody who would want to waste their time with a gloomy drunk. How about we grab a bite together when you sober up? Because if this is really the fate of the Tojo clan's patriarchs, no way those of us who work to make it big are gonna live it down. Az lecsúszott. Sorry for that. In Kaito-san's old life, becoming a direct family was their biggest dream. When he looks at you, he sees what Matsugane-san might have been if things had been different. Anyway, thank you very much for your time. Mondj valamit, köpj valamit, mielőtt elmegyünk. Now you know the Misawa building on North Senryo Avenue? It's got a gambling den with a decent Chohan setup. Gambling den? Yeah, I've actually been there before. What about it? It's run by this group originally from Roppongi. Now RK is saying they're owed a piece of the pie. RK really is putting the pressure on the Kamurocho Underground, huh? Yeah, but the Roppongi crew won't pay up. So I hear RK is gonna come down hard on their place tonight. They want to make an example out of them. Put some guys in the hospital. Maybe even the morgue. Wait, are you saying Soma might be there tonight? Who knows? The ones running tonight's show are ex-Tojo. Top dogs of RK showing the newbies how it's done. Who'd you hear this from? Ó, hogy Soma ma lehet, hogy ott lesz. De már nem lesz időnk ránézni. Elhúzódott. Nem kellett volna elég ködízni. Pedig Soma ott lesz. What else was there to say, Doc? RK is raiding a gambling apparently. There's someone there. All right. Csuda vigye. Még van egy kis időnk. Nézzük meg, mi van ott. Tévedek, meg tévedek. Félre az utam volt. Pont itt van. Konkrétan itt. Doc, we might be right on time. Yeah.
Yagami! Aniki! What the hell's going on? It's RK. Why? Right. Jó. Találj meg szomát. Stop! We're just customers! Shut the fuck up, you little shit! Hey, got a minute? They're still... I know that face. Dude was famous in the Tojo clan for being a maniac. There's more like him in here too? Is Soma here with you? Enough with your mouth! Micsoda! Dob szépen el! Gyere, üssé! Üssé, buzi, gyere! Szájzék nem magas épület. Na üssé! Gyerek. Jövök, Kaito! Hazafutást ütöttünk. Really, guys? No telling where Soma or his arcade goons are at. Let's win it. Toughness light. Taurinel, nagyon jó. Az EX gouge-ot tölt. Kelleni fog, ha Soma itt van. Megint sötét szobában. It's too damn dark. Yeah, should be... Ez sötét van. Suspicious. Megint egy villanykapcsolót keresek? Van egy light switch. Az meg fiú, komolyan? Suspicious. What the? Hey. Oh, what have... Interesting. Yo, just gotta might find... Whoa. The hell? Never... Hol lenne máshol itt a raktárba? Na, majd ő. Hey. Come on. Get it. Either... Bazd meg, és elnyomtam a kódot. Ó, baszki, mi volt a kód? Valaki megjegyezte a kódot? 0508 or 8010, right? Yeah. Nice. Na, hú. Ez füst. Tatami szoba az 5-en. Yeah.
Mi van? Ja. Persze. Mékas. És felkésünk a tetőre. Mász, moci. Nem erre. Oké, oda szép. Jajjaj. Valami. Basz meg. Most jó lesz. Oh. The hell? I thought we took a... You better get... Let's go. Hagyjad már, most kapta meg, bazd meg a metális ütést, ezt. You better get ready. Let's go. Szereted a mókust? Inkább mókust teszik. Mancs. Doc,
How's it looking? Hey, you... Cool. Most jó. Okay. That kicked my ass. Yagami. Hey, and when we fight, What'd you call? yeah. Whoa, whoa. And if that... Go do. All right, let's go. Ez a világ legvakabb csávója. Ez is csak addig látta még a lámpa fényér. Szegénynek lehet, hogy szürke vakság van. Olyan vagy. Ball? És kegyelem sapkás köcsög. Meghalsz! Time out. Whoa. Ez már az? Csillog valami. Smoke screen spouter. Too close. Take a nap, bud. Szeszedőket is leszedném, de... X-Nex plusz. Szia! Kaiju-san, What you need, Tap? I'm almost there, but Arcade's... Can you try to lure him away somehow? Leave it to me. Appreciate it. Jézus, mi ez? The hell are there cats fighting? What are they screaming for? Well, Tot? Yeah. Tak kérdezte, hogy ez kinek fog bedőlni ennek a hülyeségnek. Better be careful here. Ball? Csak szépen oda. Ahogy gyere szépen sűz Balázs. Ja, tényleg összannak ez. Csicsikálj szépen. That's a good boy. Azt mondja, that's a good boy. Kicsi késéssel mindig belefér. De a streameket ezek szerint visszanézed, mert érdekel a sztori.
Made it through. Na, irányít a tartalmi szoba. És itt lehet menteni egyet. Na menjünk be a tartalmi szobába? Még bírjátok? Nézzük meg mi van. Nem tudom. 22 tovább 45. Úgyhogy abba kéne lassan hagyni. Szerintem. Menjünk be. Jó, next gen. Még nem voltál egy streamen? Legyen ez az első és egyetlen kívánságod. Na nézzük, kik vannak itt. Help! They'll kill me! Huh? Isn't that Kosuke-kun, right? You never learn, do you? Don't tell me you're here with some poor girl's money again. I'm not! I swear I'm not! You're Kaito from the Matsugani family, right? Oh, look who else is famous. What are you doing here? You join RK too? Dumbass. Don't lump me in with scum like you. Are you the one who put this raid together? What about Soma? Is he not coming? You just stepped into some shit you're gonna regret. Hey! He's got backup! Tons of lowlifes, but no Soma. Coming here sure did a fat lot of good. You got this, Yagami Detective Agency! At least we can say we saved fucking Kosuke-kun. You know that guy? Lucky him. He's about to get his head split like a melon. Hey! Take care of the latecomers. Ready? Na, akkor jó bevált, darúzzunk egyet. Az egész nem lehet megunni ezt a mogot amúgy. Elnézést kérek, az úriember kibaszott nagy verést szeretne. Most felkelünk szépen. Nyugodj, állj fel, ne foglalkozzál. Húzzél mind. Húzóra. Azt a büdös szentséges. Szentséges ég. Ez akkora bullshit, hogy mindig egyszer meg kell ütnie egy ennek a parasztnak. Ready? Akkora büdös faszapó, büdös csicska vagy te is. Na, te húzzál a sarokba? Gondolkodj el az életeden? Úgy. Most meg te jössz. Ez se lesz a hét legjobb napja neki.
Mi a motto? Megmondom, mi a motto. Ez. Gyomor szájba, hasba. Falaszba. I'm not even wondering. Anything yet? That all you got? 遊びはここまでだ! Azt a Kamehamét! Really, guys? Visszaküldtük. Mi az EKG hang? Ez a srác? Kusumoto-san, I must say I didn't expect you to invite me here directly. What led you to change your mind? I hope this means I can expect a favorable response. I'm thinking it's time to put an end to this. To what, pray? This self-serving black hole of collusion. And how do you plan to do that? By turning myself into the police, as you may have suspected. I murdered Shinya Kawai. I did it with my own hands. The same day he was abducted in Kamurocho. 5 years ago, Kitakata-sensei was my accomplice. If you do that, you'll be branded just another killer. That would be quite a fall from grace, considering just how much you've turned the health ministry around. I'd suggest reconsidering that. We can protect your secret for you. And in exchange, I'll have to do as I'm instructed, correct? As with any organization, however, Na, ezt a parasztod. I promise. However, if Reiko Kusumoto were to go from vice minister to murderer, all those achievements would go up in smoke. In fact, the fallout could allow for even worse corruption to take root, as I'm sure you agree, to our country's detriment. Everyone who lives has their secrets. If you just let us take care of yours, you can have the peace of mind you deserve. They'll stay buried, deep in the dark. And therein lies the problem. Sawa-san was the only classmate who never stopped coming to see Mitsuru. I was the one who drove her away from my son, even though she was the only person at that school who never gave up on him. I couldn't control my desire for revenge. A good woman lost her life because of that, and now everyone wants to pretend like she never even existed. No better than back then. Mitsuru's classmates pushed him over the edge and didn't look back. I don't care what you say. I'm going to turn myself in. I only regret not doing it sooner. Sawa-san wouldn't have had to die. Megmozdult a srác. Well, it turns out you're more naive than I thought. More so than I could have planned against. You still won. You should consider it a victory that I have to resign from my post. When it comes down to it, I'm sure that was your end goal. But you just got too greedy. You thought putting the squeeze on me would net you 160 trillion yen in pensions? Well, that's all going up in smoke. When I turn myself in, that'll be a lost cause. Now scurry off and inform your handlers. Despite all my efforts, it seems you are more of an immovable object than I was an unstoppable force. Well, you
can't reason with someone willing to lose, especially if losing means burning it all down. Na bazd meg, és pont most ébredsz fel, ezt nem hiszem el. De ez azért szar, mert itt van a geci gombóc, és most tudja megint zsarolni. Ó, bazd meg, nagyszerű. Ó, nagyszerű. De tudtam volna még 5 percet aludni, bazd meg. Nem tudom, hogy 30 év vagy 15 éve alszol, de most igazán kellett. Most meg azért nem fogja magát feladni. Pedig ez lett volna az ütőkártyánk. Ez a bűgy egyre bonyolultabb és rosszabb. Ez egy rossz B-kategóriás sorozat most már. Ott a magnum a földön. Amivel el kellett húzni. Wow. Na, szívjél egy cigit. The guy running the games here brought in as many heavy hitters as he could. But RK had so many ex-Yakuza. This place never had a chance. And you guys managed to take them all down. That's not really why we came, though. You sure you didn't see RK's leader, Soma? Yeah, I'm pretty sure he wasn't here. I see. So... you sure you... If that's the case, I heard some RK members say Soma's giving his orders from Ijincho. Oh. Then maybe he's been searching for cool... Speaking of... Although... Well, should... Yeah. Jó. Tehát nem is itt van. Tehát nincs Kamurocho-ban, hanem ő Ichinjo-ban van. Visszakinálnunk Ichinjo-ba. De nem fogunk, úgyhogy köszönöm, hogy itt voltatok. Innen fogjuk folytatni. Mentünk egyet, szokásunknak jó hívén. Már 30 óránk van a gameben, lassan 31, úgyhogy most már igazán 83 000 SP. Úristen, annyi SP-nk van, hogy rossz ránézni. De a kígyóba semmi újat nem kaptunk. A piálásunk maxon van. Az abilities-nél... És annak közbeni kell? A Snake-be semmink nincs. A Stats-nál tudnánk a Tigris Heal Boost 3-at, a Snake-et. És ahhoz, hogy ezt megtanuljuk, ez EX Heal Boostunk legyen. Meg kell találni a Tiger-t, meg a többit. Grip az a kapaszkodás. Az attackot nem akarom most növelni, az elég erős. Nem, tudjátok, mit fogunk felhúzni? Ezt a 3-at. És ezzel megnyílik ez, az EX Boost. Increase Heal Maximum. Jó, és most megnőtt a HP-n. Király. Na, innen fogjuk folytatni. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!